baj, hagyjuk. 3 mm feljebb engedni, akkor jó lenne. Na, így. Így. Tudod oda gomba? Jó. Nem jó. Át föl. Kopálja a faszom. Na jó, így. Jó. Most jó a vonal? Jó. Ugye? Várjál, azt ne üsd be azt a kicsit ott, ami oldalt van. Azért lemegyek, ott én odaütök egy szeget.